Sziasztok! Én most egy ilyen kis pillangót fogok elkészíteni, aminek itt a feje, itt a szárnya, és itt a teste. Akkor kell hozzá bármilyen színű gumi. Nekem most feketéből 5 darab van, fehérből 4, a rózsaszínből nekem most 16 van, és a szárnyához való gumi, ami citromsárga, abból 4. Kell egy szövőtábla, de annak is csak egy ilyen foka. És kell bármilyen ehhez hasonló horgolyótű. Akkor hozzá is kezdek. Egyszerre 2 gumit kell felrakni, de én most csak egyet mutatok először. Utána jön a fehér után, vagy a fekete után. Utána jönnek a színes gumik. Ha a testéhez való színes gumitok elfogyott, akkor jöhet még 2 darab fekete, és utána az utolsó 2 darab fehér. A felrakás készen van. Megmutatom nektek, hogy kell kinéznie. Ha ezzel készen vagytok, akkor most fölhúzzuk. Igazítsátok meg, hogyha lejött. Készen vagyok, így kell kinéznie. Ha ezzel készen vagytok, akkor a maradék fekete gumitból egyet felhasználsz, és úgy kötöd meg, hogy az egyiket átdugod a másikban, és ami átment, ott azt így meghúzod, és leszeded a gumit a szövőtábládról. Ha ezzel készen vagy, megfogsz 2 szál gumit, átdugod rajta az ujjad, és 2 citromsárga gumit átdugsz azon a lyukon. Utána azt is átdugod, és meghúzod.
Utána megfogod a második két gumid, ugyanúgy átfűzöd a gumin. Ugyanúgy megkötöd, mint az előbb a csomót, és kész is a pillangód. Köszönöm, hogy megnéztél!